Sziasztok, én Rájberi vagyok, és ez itt a Let's Play Minecraft, vagy játszunk Minecraft-tal, ki hogy szereti. Vágjunk bele. Én nem most kezdtem el, látjátok. Ez lenne az én kis házam, úristen. Itt még jávos, de. Ja, itt is igaz, oké. Hát, nem tudom mit csináljunk. És végre kicsit jobb a hangminőségem, úgyhogy most már normálisabb videókat csinálok. Tudom, hogy még nincsen júli 20, de majd lesz. Akkor lesz a legjobb hangminőségem. Úgyhogy most ennyivel elégedjünk meg. Ouch. És majd megpróbálok modokkal játszani, mert tudom, hogy kell berakni, csak éppenséggel nem találtam még 1.7.9-es modot. Ezt elmondom nektek, mielőtt megint ír valaki YouTube-on nekem, hogy milyen szar a hangminőség, meg ilyenek. Mondtam, hogy szar a hangminőség, nem is érdekel. Most már kicsit jobb. 2B-vel. Olyanokat ír, hogy az MC az egy nagy szar. Jó, lehet, hogy van olyan biztos, aki nem szereti a Minecraftot, de aki szereti, annak nem szar. De én oda is írtam, hogy akinek nem tetszik, akkor nem kell komment, meg se kell néznie a videót. Első 2 perc után akár ki is kapcsolhatja. Mindegy. Most lenézek, hát ha van szörny, és utána most ez egy ilyen kis jeladó videó, úgyhogy ennyi is ez a videó. Én ebből lettem volna. Sziasztok!